Melodika projekt három tagja rendhagyó hangszeres felállásban szólaltatja meg a jól ismert dallamokat, melyek saját átdolgozásaikban egyéb zenei stílusokkal keveredve nyernek új értelmezést, és így a fiatalok is jobban magukénak érezhetik a régi klasszikusokat. Jól számolom, akkor már negyedjére vagyunk Tamásiban a Melodika projekt zenekarral. Eddig az általános iskolában játszottunk, illetve a zeneiskolában, és most első alkalommal a Műfázban fogunk játszani a zenéinkből. Abszolút hazai pálya, hiszen én Tamásiból származom, úgyhogy nagyon szeretek mindig hazajönni és a hazai közönségnek játszani, és nagyon örülök, mert akkor a szüleimmel is tudok találkozni. Nagyon boldog vagyok, én nem abba a kategóriába tartozom, akik jobban izgulnak, amikor hazai környezetben játszanak, engem nagyon inspirál az, hogyha ismerős arcoknak játszom, vagy ismerős arcokat láthatok a nézőtéren, úgyhogy ez nagyon jó érzés. Gyerekként ki ne álmodozott volna arról, hogy egyszer híres zenész lesz belőle, és több száz ember előtt mutatja meg zenei tudását, így persze előfordul, hogy a koncertek után a lelkes diákok felteszik a kérdést, hogy is lesz valakiből zenész. Rögös út, tehát sok gyakorlást igényel, és egy nagyon komoly elhivatottságot és hozzáállást, úgyhogy aki a zenei pályát választja, az egy nagyon szép pályát választ, de sokan szerintem nem gondolnak bele, hogy ez milyen, mivel is jár. A Tamási Művelődési Központban sajátos feldolgozásban szólaltatták meg a klasszikus zenéket a Melodika projekt tagjai, egymás mellé állítva például Bartók zenéit és a flamenkót, vagy a magyar népdalokat és a popzenét. 2014-ben alakult a Melodika projekt, és a fő célkitűzésünk alapvetően az volt, hogy a klasszikus zenét közelebb vigyük a fiatalabb korosztály számára, jobban elérhetővé, megérthetővé. És ezt úgy próbáljuk meg elérni, hogy különböző stílusokkal keverjük a klasszikus zenét, úgyhogy nagyon vegyes műsort szoktunk játszani a gyerekeknek, de igazából azt gondoljuk, hogy minden a tálaláson múlik, úgyhogy a gyerekek vevők mindenre tulajdonképpen, hogyha megfelelőképpen van eléjük víve a dolog, mondhatni, hogy minden koncertünk sikeres a gyerekeknél is, és egyébként felnőtteknek is játszunk, és ott sincs jogunk panaszra. Arra figyelünk, hogy gyerekeknél főleg interaktív legyen a koncert, tehát nem kell nagyon néma csendben és mozdulatlanul végigülni, úgyhogy van lehetőségük kicsit bekapcsolódni énekléssel, ritmus tapsolással, kis mozgással a koncertekbe, és hát ez nagyon földobja őket, és mindenképpen jobban befogadják a klasszikus zenét is, akár így válogatunk a darabok között, de fedi egymást a gyerek és a felnőtt műsorunk, és a felkonferáláson vagy a tálaláson van a lényeg, vagy a különbség. Jó, nagyon jó, ez az, nem kell erősen. Igen, és nagyon jó. A délután folyamán számos hangszeren szólaltatta meg a formáció az új köntösbe bújtatott klasszikusokat. Nagyon izgalmas és változatos a hangszerparkunk. Hát ugye kezdem a névadó hangszerünkkel, a Melodikával, amit nem mindenki ismer, de reméljük a koncertünk után már mindenki képben lesz, hogy a Melodika az egy fúvós billentyűs hangszer, ezen kívül lesz zongora, itt szerencsére egy hatalmas nagy hangversenyzongora várt minket, úgyhogy ennek nagyon örülünk. A gitárt azt nem kell bemutatnom, gitár és ukulele szerepel a műsorban, és nagyon sokféle ütő hangszer, amik közül például a cajont emelném ki, ez a doboz, amin szinte bármilyen hangot lehet játszani. Koncertet ingyenesen látogathatták a diákok, ami a Köszönjük Magyarország program keretében valósulhatott meg a Tamási Művelődési Központban.